Óvodapedagógusként mi tetszett meg ebben az eszközben? Mi az, ami igazán megfogta önt? Óvodapedagógusként és fejlesztő pedagógusként is figyeltem ennek az eszköznek az összetételét, hiszen fejlesztő pedagógusként is dolgozom az óvodákban. Nagyon összetettnek találtam, hiszen amellett, hogy a gyermekeknek az érdeklődésére épít, a Z-generációnak az informatikai eszközök iránti vágyát elégíti ki, amellett egy nagyon színes és nagyon összetett játékkal találkoztam. A fejlesztése pedig, amit a gyermekekre gyakorol, nagyon tetszetős volt számomra, hiszen sok oldalról támogatja meg a gyermekeknek a fejlődését, mind vizuális és kommunikációs szinten egyszerre. Nagyon innovatív szemlélettel rendelkezem én, illetve az óvodám is, ahol dolgozom. A Csillagközi Központi Társulási Óvoda Tompos lakótelepi tagintézmény, elég hosszú nevünk van. Önkormányzati fenntartású óvodáról beszélünk, ahol eddig is megjelentek az innovatív eszközök, illetve jó gyakorlatok vannak feltöltve az óvoda működésével kapcsolatosan, és azt szerettem volna elsősorban, hogy a kollégák is, akik az önkormányzati fenntartású óvodákban dolgoznak itt a városunk szerte, megismerhessék ezt az új innovatív eszközt. Én vagyok az IKT munkaközösségnek a vezetője is, és ezért is szerettem volna mind a munkaközösségem tagjainak, mind az összes óvodapedagógusnak, akik városszerte fellelhetőek, hogy megismerhessék az összetett digitális oktatási eszközt. Tudjuk, hogy egy darab eszközt telepítettek az óvodájukba, ha jól emlékszem, több mint 70 hozzáféréssel. Mik a további terveik? Kicsit több, 78, de ezt is szeretnénk majd bővíteni, illetve a lehetőségünk lesz, akkor pályázatot szeretnénk írni a gépeknek a telepítésével kapcsolatosan. Több gépet is szeretnénk venni, szeretnénk magunkon is segíteni, hogy hogyan tudnánk az anyagi forrásokat így biztosítani, de minden óvodánkba szeretnénk gépeket telepíteni, hogy minden gyerek meg tudja tapasztalni, és minden óvodapedagógus meg tudja tapasztalni ezt a fajta fejlesztési lehetőséget, amelyet a DIU lehetőségként biztosít számunkra. Mind az óvodapedagógusok számára, mind a gyerekek számára. A fejlesztő javaslata alapján naponta 15 percet gyakorolhat egy gyerek a gépnél, egy hozzáférő. Hogyan osztják be a 78 hozzáférést? Mennyi időn keresztül, vagy miként fogják ezt reálisan kezelni ahhoz, hogy minden gyerek napi szinten 15 percet játszhasson ezzel az eszközzel? Heti vetésfordulóban gondoltuk az eszköznek a használatát, tehát 3 csoportunk fogja használni, kisközépső, középsősök és nagycsoportosok, és heti szinten, tehát egy héten egy csoport fogja használni, napi szinten minden gyerek fogja használni. Én arra gondoltam, hogy talán, mivel az én csoportom kisközépső, ezért, hogyha 10 percre redukálom le az idejüket, vagy 12, akkor még a délelőtt folyamán meg tudjuk oldani 7 órától, mert vannak olyan gyerekek, akik korán érkeznek a csoportunkba, és már 7 órától a gyülekezési időben megkezdjük azokkal a gyerekekkel a játékot, akik érkeznek, és így 11 óra magasságára végig is megy, hogy mindenki ki tud jönni a levegőre, és senkit nem befolyásol negatívan, hogy bármiből is kimarad. Mert folyamatosan váltják egymást, és a tevékenységekben mindenki ugyanúgy részt tud venni, senki nincs kiemelve, vagy nincs az, hogy nem tud bejönni egy-egy tevékenységre, hanem folyamatosan egy 10-12 perc az nagyon rövid idő a gyerekek számára, amit kint töltenek,
és kint pedig az alatt az idő alatt maximálisan elfáradnak. Úgy látom, hogy a játékok úgy vannak felépítve, hogy a legegyszerűbbtől kezdődően, és ahogyan a gyerekek képességeik adják, ahogyan megoldja a játékos feladatokat, úgy emeli a lehetőségét a játékoknak a nehezítése során. Tehát itt már látszik, hogy ki az a gyerek, aki kevésbé fejlett, illetve ki az, aki már a tehetség, ki az, aki tehetségcsíra tulajdonképpen, és ki az már, aki látszik, hogy egyértelműen tehetséges. Ezek a játékos szintek már megmutatják a fokozatokat. Ebből gondolom, hogy látványos lesz az írásbeli anyag, helyesen a nyomtatott anyagban is, amikor kijön a statisztika. Mekkora különbséget lát aközött, hogy anyuka-apuka tabletjével, telefonjával játszik egy gyerek korlátlanul, bármit elér az interneten, és között? Hát óriási különbséget természetesen, hiszen ott nincs az a célzott fejlesztési irány, ami a diónál, helyesebben a tableteknél, vagy az okostelefonok használatánál nincs az a fejlesztési irány, mint a dió digitális oktatási eszköznél, hiszen itt a gyerekeknek életkori sajátosságokra szabottan, illetve képességterületenként van kialakítva a játékos feladat megoldás, míg a tableteknél akármerre szörfözhet a gyermek az interneten, írni, olvasni nem tud, olyan oldalakra keveredhet, ami agresszivitással vagy olyan tartalommal bír, ami nem az ő élettapasztalatuknak megfelelő. Tehát óriási különbségek vannak. A digitális írástudás a jövő nemzedékének versenyképességében ön szerint mit jelent? Milyen hatása lehet egy ilyen eszköznek? Ahogyan a családok társadalmi helyzete, gazdasági helyzete áll, generálja a gyermek gazdasági, társadalmi helyzetét is sajnos. Nem mindegy, hogy mivel vannak ellátva a gyerekek otthon, milyen informatikai eszközökkel. Van nagyon sok olyan gyerek az óvodákban, akik nem tudják használni ezeket az eszközöket, és nekik egy óriási lehetőség, hogy itt az óvodában felhasználói szinten egy olyan programot tudnak használni, ami fejleszti az ő gondolkodásukat, fejleszti a képzeletüket, fejleszti a figyelmüket, és még folytathatnám az összes képességterületet. Ezek a gyerekek 3 hónap alatt a tanulmányaim szerint behozzák azt a lemaradást, amivel bírnak esetlegesen azokkal a gyerekekkel szemben, akiknek otthon mindenféle digitális ellátottságuk megvan, mert nagyon olyan korban vannak, amely nagyon fejlődőképes, és ez a fajta fejlődés szükséges ahhoz, hogy amire iskolába kerülnek, akkor arra ne legyenek különbségek a gyerekek között, mert az általános iskolában egyre több helyen találkoznak számítástechnikai eszközökkel, hála Istennek, és használniuk szükséges, úgyhogy a mi gyerekeink, akik kikerülnek az óvodából nagy csoport után, már abszolút felkészültek lesznek a digitális írás-tudás megtámogatásában is. Tudósaink, kutatóink viszik országunk jó hírét a világban, szerte a világban, évtizedek, évszázadok óta. Itt egy magyar innovációról van szó, tehát nem megvettünk valahonnan valamit, hanem egy magyar pedagógus és egy magyar fejlesztő, házaspár találta ki ezt az eszközt. Mekkora szerepe van ön szerint hazai és nemzetközi szinten annak, hogy ismét egy magyar innováció kelt életre? Én azt gondolom, az én személyes véleményem az, hogy óriási lehetőség és óriási eredmény, hogy ilyen
tapasztalattal bíró és ötletekkel bíró emberek élnek itt közöttünk Magyarországon, és nagy megbecsülés kell, hogy övezze ezt a fajta tudást és ismeretet, amelyen ők bírnak, és én nagyon megköszönöm nekik ezt a lehetőséget, hogy ők összeállították ezt a programot, mindenféle fajta szempontot figyelembe vettek, gyerekek életkori sajátosságát, gyerekek érdeklődését, gyerekek motivációját, és a gyerekeknek a fejlesztési szintjeiket. Mindezt egy globális egészé gyúrták össze, ami azt eredményezi, hogy mind a gyerekek, és mind, ahogy mondtam, mind az óvodapedagógusok profitálhatnak a díjónak a lehetőségeiből, és mindenkinek csak azt javaslom és kívánom, hogy rendelkezzen az intézménye minél több ilyen digitális oktatási eszközzel, és vigye tovább a jó hírét a fejlesztőknek, illetve a pedagógusnak is, aki a fejlesztő csapat mellett áll, hogy kitalálták és megalkották ezt a fantasztikus eszközt.